Egy pszichológus arról számolt be, hogy a mazochista személyiségzavar javasolt ismérveinek megvitatása során Spitzer felesége tiltakozott az egyik tünet ellen, amire Spitzer így reagált: rendben, vegyük ki. Miután egy zavart beszavaztak a DSM-be, nagyon nehéz azt kiszavazni onnan, akár tudományos, akár nem. Ritka esetekben azonban még ez is megtörtént. A homoszexualitás a DSM-1 és a DSM-2 szerint mentális zavar. A homoszexuálisok jogaiért küzdők 1973-as tüntetését követően az Amerikai Pszichiátriai Társaság engedett a politikai nyomásnak, és a tagjai körében lefolytatott kérdőíves szavazás után úgy döntött, hogy a homoszexualitást törli a DSM következő kiadásából. What happened? It wasn't like, there's some objective evidence that at one point it was a disease and we cured the disease and now it's a lifestyle choice. No, it was cultural. We became more liberal in this country and decided, okay, it's fine. Whereas, 50, 100 years ago, it wasn't fine as a problem. That's not medicine. That's something else. A pszichiáterek, akik a DSM-3-at írták, tudták ezt. És ahogy Robert Spitzer hosszú évekkel később elismerte a BBC-nek. What happened is that we made estimates of prevalence of mental disorders totally descriptively, without considering that many of these conditions might be normal reactions, which are not really disorders. That's the problem. De ahelyett, hogy tanultak volna a hibáikból, az Amerikai Pszichiátriai Társaság 1994-ben kiadta a DSM-4-et. És ez még nagyobb lett. Az új kiadás 886 oldalán most már 374 különböző diagnózis volt, és ez több mint háromszorosa a DSM-1-ben felsorolt mentális betegségek számának. A pszichiátriai diagnózisok számának egy gyors növekedése a betegeket talán nem segíti, másokat viszont igen. Amint megfogalmaztak egy diagnózist, az bekerül a szakmai anyagokba. Felbukkannak a szakértők, akik kezelik, konferenciákat szerveznek köré, kutatások és kiadványok szólnak róla. Pszichiáterek úgy fogalmazzák meg a betegeik tüneteit, hogy megfeleljenek a diagnózisnak, és gyógyszereket írnak fel rá. Röviden, a DSM többé már nem egy kézikönyv volt, hanem egy kéziparág. The DSM, although it is our Bible, it becomes the Bible and it becomes tantamount to, the tablet coming down from Mount Sinai, not just for psychiatry and psychology, but for insurance companies, for the legal profession. It comes into play as far as sentencing. It comes into play as far as custody decisions. So non-scientific information is used to make some radical, life-altering or life-ending decisions. Pszichiátriai betegségek veszélye az, hogy a Földön minden egyes embert meg lehet bélyegezni valamilyen mentális betegséggel. A DSM alapján a Harvard Egyetem pszichiáterei kijelentették, hogy az egész emberiség fele elmebeteg lesz valamikor az élete során. Egy neves harvardi pszichiáter, dr. John Ratey még egy lépéssel továbbment, és azt mondta: senki sem teljesen normális. Habár az Amerikai Pszichiátriai Társaság csöndesen elismerte a bizonyítékok hiányát Joseph Schildkraut kémiai egyensúlyhiány elméletével kapcsolatban, a média mégis egyre csak ezt súlykolja, és minden nap ezt mondják a pácienseknek. Ugyan nem valószínű, hogy ön erről a médiában hallana, de a pszichiáterek készségesen elismerik, hogy a DSM-ben felsorolt zavaroknak nincs bizonyított kortani alapja, ezért orvosilag nem lehet őket betegségnek nevezni. If you were to be confronted with someone saying that the DSM is not backed up by science, what do you have to say about that? I would say that they're entirely right. No, the DSM is not science. I think there are non-scientific elements, political aspects of it that influence it. Yeah, absolutely. DSM-4 is still far away from science. The DSM system is far from perfect, but it's the best we have. DSM stands for diagnosis as a source of money. It brings in a lot of money. Ennek ellenére a DSM 5. kiadása már a tervezési fázisban van, és a megjelenését 2012-re ütemezik. Ez alkalommal az új pszichiátriai betegségek megtárgyalása titokban folyik. Tudunk viszont néhány olyan új zavarról, amely megfontolás tárgyát képezi. Az egyik az internetfüggőségi zavar, ami eredetileg 1997-ben viccként jelent meg a New Yorker magazin egyik cikkében.
Ettől függetlenül azt állítják, hogy 25 millió ember minősülhet kényszeres internetezőnek. További zavarok, amelyek megfontolás tárgyát képezik a DSM-5-höz. A kényszeres vásárlási zavar, a mértéktelen evés, az apátiás zavar, a szülői elidegenedési szindróma, a kapcsolati zavar, vagy az időszakos dühkitörési zavar. Minden lehetséges betegség kategóriához tudatmódosítószereket fognak hozzárendelni. A Pszichiátriai Társaság döntéshozó fórumának 27 pszichiáterek közül, akik meghatározzák, hogy milyen betegségek kerüljenek be a DSM következő kiadásába, 19-et szoros pénzügyi szálak fűznek a gyógyszergyárakhoz. A helyzet annyira elfajult, hogy Robert Spitzer, a DSM-3 megalkotója, és Ellen Francis, a DSM-4 szerkesztője figyelmeztette a közönséget. Az Amerikai Pszichiátriai Társaságot joggal érheti az összeférhetetlenség vágya, miszerint új betegségeket teremtenek a pszichiáterek számára és új vevőket a gyógyszergyáraknak. A pszichiátriai közösség azonban úgy döntött, hogy figyelmen kívül hagyja ezt a kérdést, méghozzá jó okkal. Manapság a pszichiátriai szerek évente több mint 80 milliárd dollár bevételt hoznak a gyógyszergyáraknak. A DSM minden új kiadásával a diagnózisok száma nem csak emelkedett, de a lakosság egy szélesebb körére vonatkozik, felölelve a társadalom olyan rétegeit is, mint az idősek, a katonák, a várandós anyák és még a gyerekek is. In my training, when I first started this, they told us that they would not give a bipolar diagnosis for a child under 18. These days, I see children diagnosed with bipolar disorder at 5 and 6 years old. A 2-year-old can be throwing a temper tantrum and then stop and be fine. Anybody that's a parent has seen that happen. That doesn't mean they're mentally ill. It means they're 2-year-olds. How can you even diagnose a 2-year-old as a bipolar disorder? I mean, how can you diagnose anybody as a bipolar disorder if you want to look at it that way? Because there is no such thing as bipolar disorder, not from a medical standpoint. It's not like you can find a cell in a person that shows that they have bipolar disorder. It's not like they have a fever or run a temperature, like if they had a physical illness. This is a behavioral definition only. In other words, a human being sat there and made a subjective decision that this person has this so-called condition. Ma a bipoláris zavarral diagnosztizált gyerekek száma közel 1 millió. Több, mint az autistáké és a cukorbetegeké együtt. 2007-ben félmillió gyermeknek és 10 évesnek írtak fel valamilyen antipszichotikumot. Köztük 20 000 6 év alatti gyermeknek. Az antipszichotikumok, amelyeket eredetileg a legsúlyosabb elmebetegek kezelésére fejlesztettek ki, ma már évente 22,8 milliárd dollár bevételt hoznak. If you spent days reading the newest DSM, you would be able to diagnose every human being that you ever saw. And with the diagnosis comes a treatment. The DSM most definitely helps in the prescribing of drugs. It legitimizes the process of pulling out the prescription pad. Because here is this disease entity. The disease entity is addressed with this medication. And the DSM is in the service of making things reductionist into very simple, simplistic ways of looking at things. That makes it easier for the pharmaceutical company to create a medication for. The only thing that we've left out of that equation is the person. Az átlagember egyáltalán nincs tudatában annak, hogy a pszichiátriai diagnózisok nem orvosi alapon nyugszanak, hanem csupán megszavazott viselkedésminták. Ez pedig a következő kérdéshez vezet. Hogyan hitetik el a pszichiáterek az emberekkel, hogy ezekben a kitalált zavarokban szenvednek?